Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez egy eléggé spontán videó, ugyanis ma nem szerettem volna videót készíteni, de mivel olyan sok szép helyen jártam és készítettem pár fényképet, gondoltam, hogy megosztom veletek, hát ha örülni fogtok neki. Lehet, hogy még tanultok pár új magyar szót is, ki tudja. Általában szombaton nem szoktam videókat készíteni, attól függ, de általában pihenni szoktam, túrázni. És ma is túrázni mentem, de nagyon sok szép helyen jártam, láttam egy nagyon szép vízesést, voltam egy templomnál, és hát igen, úgy összességében elég sok szép helyen voltam, és gondoltam, hogy megmutatom nektek. De mielőtt elkezdeném a videót, és a kicsi bemutatót, megmutatom, hogy hol vagyok most. Pillanat. Esténként általában feljövök ide, és gyönyörködöm a naplementében. Sajnos a napot nem lehet szemből látni, mert a nap jobbra van tőlünk. Viszont, amint látjátok, mivel jobbról süt a nap, nyugatról, ugye nyugaton megy le a nap, ezért bevilágítja ezt a területet, és szerintem eléggé festői táj tárul elénk. Most kevés felhő van az égen, de amikor viharok vannak, nagyon szépen lehet látni, hogy az egyik felén sötétebbek a felhők, a másik felén világosabbak vagy szürkések, de most eléggé tiszta az ég, és amit még mutatni szeretnék, vagy inkább megtanítani nektek, az az, hogy látjátok ezt a csíkot, ezt a csíkot itt, ez itt a látóhatár, odáig látunk el, tehát ezt nevezik horizontnak. Itt fent ugye itt van az ég, és itt van a föld, és ez a csík elválasztja az eget a földtől. Ez a látóhatár. És még amit mutatni szeretnék nektek, hogy mit is csinálok itt fent, amellett, hogy gyönyörködöm a tájban, olvasok, de mit? Most oroszul tanulok, lehet páran tudjátok, és most ezt a könyvet használom arra, hogy fejlesszem a tudásomat. Kicsit érdekes, mert a cím oroszul szerintem helytelenül van leírva, de most ez nem fontos, ez egy másik videó. Szóval ez az a könyv, amit most nagyon gyakran használok, és itt látjátok, hogy az egyik felén oroszul van a szöveg, és jobb oldalt a könyv másik oldalán angolul, így nagyon könnyű a szavakat mindig kikeresni, az ismeretlen szavakat, nem kell szótár, nem szükséges szótár ehhez, és szerintem gyorsan lehet haladni, gyorsan lehet új szavakat tanulni. Amint látjátok, aláhúzom az ismeretlen szavakat, vagy az ismeretlen struktúrákat, és hogyha nem találom meg a megfelelőjét az angolban, akkor általában szótárt használok, vagy megnézem az interneten. De amint látjátok, így néz ki az, amikor oroszul tanulok. És akkor itt a következő oldal, itt most már talán egy kicsivel kevesebb szó van, ami ismeretlen. De hát, na, körülbelül így néz ki az, amikor tanulok. Remélem, hogy ti is így tanultok magyarul. Na jó, de akkor most... És most megmutatom, merre is jártam. Amiután leszálltam a buszról, elhatároztam, hogy a vízeséshez látogatok el legelőször. A főút mellett folyik ez a kis patak, és a vízesés is itt található. A turisták már fényképezkednek, és egy profi fényképész is ott van közöttük. Lemegyek, megnézem közelebbről a helyet. Megmondom őszintén, picit nagyobb vízesésre számítottam. A képeken nagyobbnak tűnt, de azért ez is szép. Ezen a lépcsősoron jöttem le. Van itt balra, mindjárt látni fogjátok, van itt egy hatalmas kő, amiben az emberek belevésték a nevüket vagy a monogramjukat. A vízesés után tovább mentem, találtam egy erdei utat, és azt követtem. Egy darabig még a főút mellett haladtam tovább. Nem volt konkrét tervem, hogy hova szeretnék eljutni,
Csak sétálni szerettem volna, minél többet a friss levegőn. Néhány perc gyaloglás után megérkeztem erre a helyre. Leültem a padra és megpihentem. Azután pedig folytattam az utat. A képen lehet, hogy nem látszik olyan jól, de itt van egy nagyon hosszú lépcsősor. Lementem, és ismét egy kisebb vízeséshez értem. Ez jobban tetszett, bevallom őszintén, mert kevesebb turista volt itt. Pár óra gyaloglás után egy kisvárosba érkeztem. Megebédeltem az étteremben, mert éhes voltam. Szerintem vagy 2-3 órát sétáltam, és gondoltam, hogy mindenképp megebédelek először, mielőtt tovább megyek. Volt egy templom az étterem mellett, és gondoltam, hogy bemegyek. Amit látjátok, ide is ki van írva, hogy csak maszkkal lehet bemenni. A templomban nem volt senki. Én voltam csak egyedül. Általában mindig van bent valaki, aki imádkozik, de most nem volt senki. Ez itt az oltár, és itt bal oldalt van a gyóntató fülke, ott gyónják meg az emberek a bűneiket. És így néz ki a templom messziről. Ez volt a végállomás, nem akartam többet túrázni, 15 kilométer elég volt mára. Ezután elmentem a buszmegállóba, felültem a buszra, és hazamentem. A többit már tudjátok. Ó, már véget is ért a videó. Ilyen rövidet csináltam. Ne haragudjatok, legközelebb majd hosszabb lesz. Hát akkor ennyi lett volna, ezt szerettem volna megmutatni. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis videó. Remélem, hogy tudtatok új szavakat tanulni, és akkor találkozunk legközelebb. Én még itt maradok egy kicsit, amíg le nem megy a nap, addig még olvasok. Sziasztok!